Ti gondolkoztatok már azon, hogy mivel védjétek a kezetek bőrét ebben a hideg időben? Hát készítsetek otthon kézkrémet házilag. Nem kell hozzá sok minden, csak amit itt láttok a képen. Makadámdióolaj, valamilyen virágvíz, E-vitamin, amulzán és egy tégely, amiben az összeset beletöltjük, no meg egy mérleg, hiszen szükségünk van az alapanyagok kiméréséhez a kis mérlegünkre. Kimértem az alapanyagokat, a makadámdiót és az amulgánt, majd tűzre tesszük, ide beleöntjük egy lábasba, és addig kavargatjuk, amíg egy picit fel nem melegszik. Csak tényleg egy nagyon picit melegítjük össze, hogy 40 foktól ne legyen melegebb, hogy a hatóanyagok szépen megmaradjanak benne. Most pedig kimértem a virágvizet is, és a virágvizet is meg kell melegítsük. Beleöntöm egy másik edénybe, és tűzre teszem. Őt is picit megkavarjuk, de nem sokáig kell melegíteni, csak hogy ugye ne legyen hideg, ne ráncsa össze az olajunkat, és miután picit megmelegedett, hozzáöntjük az olajos elegyhez. Miután összekavartuk, mehet bele az E-vitamin. Hát ilyen 5 csepp körül itt kellene beletenni, de egy picikét így öntünk bele. Jó. Összekavarjuk, és keresek egy robotgépet. Robotgéppel egy picit összeturmixoljuk, és körülbelül 1 percig csináljuk, hogy besűrűsödjön, utána mehet a tégelybe. Nagyon szuper állagú krémet kaptunk, és gyönyörű hófehér. Annyira szépen siklik ide bele tégelybe. Az nagyon jó lesz. Figyeljetek arra, hogy a víz, a virágvíz mennyisége és az olaj mennyisége a leírtakat ne lépje túl, mert akkor nem lesz ilyen nagyon szép, gyönyörű állagú a kézkrémünk. Én már ki is próbáltam, iszonyat tápláló, nagyon kevés kell belőle, és még az összes alapanyagból szinte maradt az üvegbe, úgyhogy még bármennyit el tudtok belőle otthon készíteni, hogyha megveszitek ezeket az alapanyagokat, még nagyon sok fog maradni, és még a tégely, ugye az csak egy tégely, de még van krémünk, úgyhogy még egy tégelyt tele tudunk pakolni, nagyon gazdaságos, és ne feledjétek, hogy vegyszermentes. Nagyon fontos, hogy otthon így kizárólag vegyszermentes kézkrémet tudtok készíteni magatoknak, családtagjaitoknak, akár karácsonyra meglepi be egy gyönyörű kis karácsonyos kis tégelybe is bele lehet ezt tenni, és akkor az ajándékcsomagba is mehet. Úgyhogy használjátok szeretettel ezt a videót, az alapanyagokat megtaláljátok nálunk a Greeny Shopban, a www.greenyshop.hu weboldalunkon, vagy a szegedi üzletünkben, a Vadász utca 8-ban. Várunk szeretettel benneteket, sziasztok!